Sziasztok! Az Apple hivatalosan bemutatta az új érteget, és ebben a videóban összefoglalom nektek a legfontosabb információkat. Azután, hogy ilyen sokáig folyamatosan pletykáltak egy új értegről, és mindig azt mondták, hogy hamarosan érkezik, most végre tényleg itt van. A dizájnon minden esetre semmi sem változott. Az új AirTag pont úgy néz ki, mint az elődje, ugyanakkorák a méretei is, viszont technikailag jelentős fejlesztéseket kapott. Először is pontosan az történt, amire számítani lehetett. Az új generáció egy új verziójú ultra-wideband chippel is fel van szerelve, mégpedig U2-vel, az U1 helye. És ahogy azt már más eszközöknél is láttuk, amelyek megkapták az U2 chipet, itt is az Apple szerint továbbfejlesztett Bluetooth chippel együtt jóval nagyobb hatótávolságot és jobb kapcsolati minőséget biztosít. Az Apple szerint emellett most először lehetőség van arra is, hogy a pontos keresést az Apple Watch-on keresztül használjuk. Ez azonban csak olyan Apple Watch-sal működik, amely szintén U2 chippel van felszerelve, tehát a Series 9-től vagy az Ultra 2-től kezdve. Az iPhone esetében ugyanez a helyzet. Ahogy ezt az Apple itt megadja, a továbbfejlesztett pontos kereséshez az AirTag 2-vel legalább egy iPhone 15 szükséges, vagyis egy legalább U2 chippel rendelkező iPhone. A 16 kivételhével abban egyáltalán nincs ultra nagy sávszélességű chip. Úgy tűnik, a hangszorónál is van egy jelentős fejlesztés. Az Apple szerint az új AirTag az átdolgozott belső kialakításának köszönhetően akár 50%-kal hangosabb lehet, mint az előző modell, hogy főleg nagyobb távolságból is jobban lehessen hallani. Az Apple minden esetre feltételként említi az új AirTag esetében, hogy az iPhone-nak, iPad-nek és feltételezem az Apple Watch-nak is legalább a 26. szoftververzióval kell rendelkeznie. Az új generációval most valamelyest csökkent az AirTag ára, mégpedig 35 euróra. Korábban 39 volt. Azonban, amikor először bevezették, akkor is 35 euróba került. Csak az évek során emelték fel 39-re. Most viszont hivatalosan ismét 35 eurónál tartunk, és egy 4-es csomag 119 euróba kerül. Ahogy megszokhattuk, itt is lehet gravírozást kérni, és az új verzió már most elérhető. Az Apple maga is kínál saját AirTag kulcstartót finom szövésű anyagból, ami anno a bőrt váltotta le, különböző színekben 45 euróért, így a kulcstartó többe kerül, mint maga az AirTag. De ettől eltekintve, ahogy megszokhattuk, az Apple Store-ban más gyártók AirTag kiegészítői is elérhetők. Egyébként az Apple nem csak egy új AirTaget mutatott be, hanem ahogy minden évben ilyenkor, tehát a megszokott módon egy új Unity szíjat is az Apple Watchhoz. Idének kis változatosság kedvéért ismét a fonott szóló loop lett ez. Így néz ki, és ez is már most rendelhető. Minden esetre én már nagyon kíváncsi vagyok az új AirTag generációra, alaposan ki fogom próbálni, és hamarosan videókat is készítek róla. Szóval, ha még nem iratkoztatok fel rám, de szeretnétek további videókat is követni, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Nagyon köszönöm, hogy megnéztétek, és találkozunk a következő videóban.